Sziasztok, Furman Mihály vagyok, a B-Ecosystemnél dolgozom, mint marketing igazgató és üzletfejlesztési vezető. Én felelek a projekt integritásának a kivitelezéséért, illetve új fejlesztési területeknek a felkutatásáért és integrálásáért az üzleti modellünkben. Én eddig vállalatoknak, cégeknek nyújtottam tanácsadást, mint üzletfejlesztésben, mint marketingban, hogy a piaci integritásukat növelni tudják. A B-Ecosystemnél is ezt szeretném, illetve ezt valósítom meg. Nagyon jó kreatív megoldó, probléma megoldó képességgel rendelkezem, szeretem, ha újabb és újabb dolgokkal tudok foglalkozni, szeretem nagyon az új technológiákat, nagyon érdekel a fenntarthatóság, érdekel, hogy én ezt a saját életembe hogy tudom beültetni, mert felesleges nagyobb dolgokról beszélni, amíg ezt én magam sem tudom kivitelezni. Igyekszem egészségesen élni, sokkal egyszerűbb szerintem, mint utólag az ebből adódó problémákat elhárítani. A lakhatás téma, amivel fiatal vagyok, ez nekem is egy nagyon érdekes téma, mert szerintem a korosztályomnak ez egy nagy nehézség, és hát folyamatosan azon gondolkodok, hogy ezt hogy lehetne jobbá, könnyebbé, megoldhatóbbá, kompatibilissá tenni az emberek életével. A munkámmal leginkább azt szeretem, hogy a modern kor kihívásaihoz kell alkalmazkodni, és folyamatosan ezekre az igényekre kell megoldást találni, ami engem személy szerint nagyon érdekel, és szeretem akár még a szabadidőmet is ezzel tölteni. Azt tapasztaltam az elmúlt időben piackutatásaim során, hogy a fiatal munkavállalóknak és a fiatal életkezdőknek megnőtt az igénye és érdeklődésük középpontjává vált a fenntarthatóság, mind lakhatási szempontból, mind az egészségmegőrzési szempontjából, és erre szeretnénk nekik elérhető megoldásokat nyújtani és kínálni. Magyarországon a fiatal életkezdőknek nem igazán van sok lehetőségük, és nem széles a választék arra, hogy meg tudják valósítani önállóan, függetlenül, akár szülői segítség nélkül a lakhatási helyzetüket. Fiatalok egyre nyitottabbak arra, hogy megőrizzék az egészségüket, egyre tudatosabb életet élnek, megvizsgálják a lehetőségeiket, tanulnak az idősebb korosztályok hibáiból, látják a helyzetüket, és ez egyre inkább látszik mind a fogyasztási szokásaikban, mind a vásárlási szokásaikban, mind a lakhatási megoldásokra való igényükben, ami szerintem egy nagyon jó dolog, és mi a B-Ecosystemnél ezért dolgozunk, hogy ezeket elérhetővé tegyük számukra megfizethető áron. Ugye mi nekiálltunk most ugye a B-Ecosystem rendszerét felépíteni, ugye van több oszlopos területünk, de most elmondanám a legfontosabbakat. Először is ugye a B-Home, amihez én még a B-Health-et kapcsolnám össze. Ugye a B-Home az egy lakhatási problémára kínál megoldást, úgy, hogy elérhető áru ingatlanokat, elérhető áru lakhatást nyújtunk az embereknek, és ugye ez kapcsolódik a B-Health is. Abban hiszek, hogy az ember őrizze meg inkább az egészségét, mint hogy utána az egészség nem megőrzéséből és a nem tudatos egészséges létből adódó komplikációkat kezelje. Azt ezt fiatalon érdemes elkezdeni, amilyen korán csak tudja az ember. Nyilván, akit mondjuk úgy nevelnek, ő egyszerűbb helyzetben van. Jelenleg olyan társadalmi problémával is küzdünk, hogy ugye makrohálózatokban oldjuk meg az energiát és a vizet a társadalmunknak. Nekem az a meggyőződésem, hogy szerintem ezt úgy lehet leginkább enyhíteni, hogy nem makro, hanem mikrohálózatokba gondolunk, és így alulról kapcsoljuk le idézőjelben a társadalmat a rendszerről, nem az egész nagy egységét változtatjuk meg, és szerintem így lehet rövid idő alatt viszonylag nagyobb változást elérni, hogy nem az outputot változtatjuk meg, hanem az inputokat. Szóval, hogy nem a szükségeinkből adunk le, hanem a szükségeink fedezését fedezzük máshonnan, hiszen én a fenntartható energiába hiszek, ami ugye a fúzió, de az a 70-es évek óta még 20 évre van, ismerjük ezt, illetve van a napelem meg a szél, ami megoldható. Ezeket hívom, hogy fenntartható energiának, az összes az szerintem fenntarthatatlan, mert amit nem tudunk legalább mondjuk 50 generáción keresztül folytatni, én azt nem nevezném fenntarthatónak, mert egyszerűen nem kivitelezhető. És akkor szerintem, hogyha már az emberiség arra adja a fejét, hogy mi ezt nem 2 generációig, hanem ameddig csak lehetséges, amilyen jó lehetséges szeretnénk fenntartani azt, amit csinálunk, akkor szerintem mindenképpen csak hosszú távban érdemes gondolkodni, hiszen szerintem senki sem szeret feleslegesen dolgozni, és annak nem látom értelmét, hogy felépítünk egy rendszert, amit generációnként vagy 2 generációnként le kell cserélni. Ha te is a fenntartható jövő részese szeretnél lenni, lépj be a B-Ecosystem közösségébe, és kövess be a B-Ecosystem YouTube csatornáját. Iratkozz fel és lájkolj!